あ、こちらでありがとうございます。あ、はい。わかりました。A mai hely, hova beültünk, itt egy bizonyos QR kód alapján kell majd rendelni. Amint látjátok, az asztalon van egy QR kód, ezt fogjuk használni. Valamint, hogyha a QR kód megvan és beléptél a menübe, akkor onnantól kezdve majd a telefonoddal tudsz majd rendelni. Kezdjük meg a rendelést. Sziasztok! Én László vagyok, a László Égboltja című csatornáról. Ez angolul László's Sky, japánul pedig László no Sora. Ebből kiindulóan van egy becenevem is, a László ugyebár a magyar név, az ég japánul Sora, és ha kettőt összerakod, a becenevem a Lászlóból Lá, az égből, amit japánul mondanak, hogy Sora-ból lesz az én nevem, a Lászora. Szeretnék nektek bemutatkozni, ez egy hirtelen elindított csatorna, ami még egyelőre nagyon kezdő, hobbi szinten űzöm, de ezen a csatornán szeretném nektek ezt a 20 év tapasztalatot bemutatni nektek, amit ugyebár én itt leéltem Japánban, és ezáltal egy teljesen más nézőpontból nektek rávilágítást adni, hogy milyen is ez az élet itt Japánban. Amit rólam tudni kell, hogy én 20 éves koromban jöttem Japánba, és azóta ugyebár eltelt 20 év, most vagyok 40-41 éves, és úgy gondoltam, és úgy éreztem, hogy ezeket a tapasztalatokat szeretném egy picit így kiírni magamból, ugye így YouTube formában, videó formájában, megmutatni nektek azt, hogy mi az, amit én látok az én szememben Japánból, tehát ez nektek nagyon érdekes lehet. Nagyon sok ilyen hasonló jellegű csatorna van, ott általános dolgokat mondanak el nektek, amiket ugyebár, hogyha jössz magadtól Japánba, úgyis utána nézel, rákeresel, és a saját érdeklődésnek megfelelően fogsz mozogni ebben a témában. Én viszont teljesen egy elvonatkoztatott szemszögből fogom nektek mutatni Japánt. Először is, tehát amit el szeretnék nektek mondani, hogy én 20 éves koromban, amikor kijöttem, ugyebár nagyon fiatalon, utána itt Japánban dolgoztam, utána hosszú-hosszú munka után, mint rendes japán-magyar állampolgár, ugyebár megkaptam az örök vízumot, és most itt Japánban életvitelszerűen élek. Ennél a bemutatkozásnál, ami egy picit így megindította a fantáziámat, mondom, hogy ez egy kezdő csatorna. Magán a csatornán, azt hiszem az utolsó videómnál, ami Akihabarán egy régi számítógép, és ugyebár az mostani új számítógép vásárlása volt a téma, Akihabarán és valamint Ginzán. Akihabara az elektronikai negyed, Ginza pedig az egy ilyen luxus negyed. Tehát az utolsó videónál kaptam egy kommentet az egyik feliratkozómtól, egy nagyon-nagyon kedves kommentet. A feliratkozó beceneve a YouTube-on Vajkul. Egy hosszasan leírja nekem, hogy mi az, ami őt érdekelné Japánnal kapcsolatosan, és mi az, ami szerinte másokat is érdekelne Japánnal kapcsolatosan. Én nagyon tiszteletre méltónak tartom, mivel ő tényleg vette a fáradtságot, ezt megfogalmazta, átgondolta, és részletesen leírta nekem, ami szerintem egy nagyon-nagyon építő jellegű pozitív dolog. Nagyon sok mindent leírt, tényleg nagyon-nagyon hosszasan írja, taglalja, hogy mi az, ami tényleg érdekes lenne számára, vagy számotokra. Ezek közül szerintem fogok csipegetni, ezek nagyon jó témák, amiket ajánlott, viszont azt nem ígérem, hogy mindent bele fogom rakni, de most ennél a bemutatkozásnál, ami ezek közül egy picit így megfogott, és tényleg kinyitotta a szívemben egy úgynevezett szelencét, hogy megcsavart egy olyan csavart, amivel tényleg az érzelmek és a gondolatok így fölcsaptak bennem, tehát nagyon rátapintott a lényegre. Ez a hosszú felsorolásban ugyebár a Japánban való életről az elképzelés és a valóság. Hát igen, ez amit ide írt, ez a gondolat, ez nagyon sok érzelmet és nagyon sok gondolatot szabadított föl bennem. Tehát visszatérve, én amikor 20 évesen kijöttem teljesen fiatalon, amikor itt dolgoztam, a munkahelyemen más magyarokkal együtt dolgoztam, tehát egy ilyen védett burokban voltam, ami ment kb. Szerintem 3 éven keresztül. Utána ugyebár jött az a bizonyos pillanat, hogy nem a saját közösségbe vagy, nem vagy sztárolva, a képességeidet csak a saját barátaid és a saját munkatársaid tudták. Ugyebár akkor én bekerültem magába a japán valóságba, ahol ugyebár ki kellett menni ebből a burokból bele a való életbe. Ez ugyebár nagyon nehéz is volt számomra. Itt kezdődött az a rész, akkor
most már nem vagyunk sztárok, most már nem vagyunk sztárolva, és be kell állni a sorba külföldiként, de mégis ugyebár a japánok közé. De amit itt el kell mondanom, hogy bár itt nagyon sok mítosz van arról, hogy Japánban nagyon jó az élet, ami egyrészt igaz is, mert a életszínvonal szerintem nagyon jó, elfogadható árak vannak, elfogadható adózás van, nagyon biztonságos, nagyon tiszta, viszont ugyebár a mítoszokat félretéve azért itt sincsen kolbászból a kerítés, úgymond, mivel itt az embereknek a munkamorálja egy picit más, tehát mondhatnám azt, hogy talán nálunk otthon Magyarországon a legfontosabb a család, és utána az összes többi. Ez itt Japánban nem a család, hanem a munka. A munka mindenek előtt, a munka a legfontosabb, és munka éjjel-nappal. Akkor is, hogyha kell dolgoznod, akkor is, hogyha nem, akkor is, hogyha már megkerestél annyit, hogy neked az pont jól legyen, akkor is, hogyha nem, a munka mindenek előtt, és tényleg az ájulásig kell dolgozni, mert akkor vagy jó ember, ezt annyira nem szeretem, de ez ugyebár ez nagyon nehéz volt. Amit itt szeretnék elmondani erről, hogy nem kolbászban van a kerítés, itt Japánban például nagyon-nagyon-nagyon szigorú törvények és nagyon szigorú szabályok, és a szabályokat ők nagyon is betartják. Például mondok egy példát, hogyha bármilyen probléma van, akkor ugyebár legalábbis az én európai felfogásom szerint az első az, hogy a probléma adódik, akkor a lehető leggyorsabban, a legkreatívabban megoldjuk a problémát, és elsimítsuk a dolgokat úgy, hogy igazából mint nem is lett volna probléma, és mi ugyebár ezekben már mi nagyon ügyesek is vagyunk, mert nagyon kreatívak vagyunk, és nagyon-nagyon gyorsan meg tudjuk oldani a problémákat. Itt Japánban egy picit másképp működik, minden másképp működik, tehát itt nagyon-nagyon nehéz ebbe az egészbe beleszokni. Például ezekkel a szabályokkal kapcsolatosan ugyebár ők nem várják meg, még probléma lesz. Ők a szigorú szabályok betartásával kikerülik azt, hogy probléma legyen. Ha esetleg mégis probléma adódna, akkor ugyebár nagyon nagy a baj, akkor szétesnek, akkor világvége van. Nincsen probléma megoldás, akkor ugyebár ők azt csinálják, hogy rekonstruálják magát a problémát, a hibát, az elejétől a végéig, és kialakítanak még pluszba a szabályrendszerre, egy plusz szabályrendszert, hogy ez még egyszer ne fordulhasson elő. Tehát nálunk, mint a probléma megoldás nem létezik, ők inkább azt csinálják, hogy probléma ne adódjon, szigorú szabályok vannak, amiket ők be is tartanak. Tehát itt a munkamorálról annyi, hogy working hard, working long, szabályok betartása szigorú keretek között. A munkahelyen is, a valóságban, a családban, az utcán, az étteremben is bárhol. Elnézést, csak iszok egy kicsit. Visszatérve a Vajkulnak az üzenetére, itt több dolgot is felsorol, például, hogy amit én itt összeszedtem például, hogy milyen az éghajlat, mi kell itt a túléléshez. Itt a túléléshez három fontos dolgot szeretnék elmondani. Az első ugyebár a légkondicionáló, az autóknál a tolatóradar, illetve a tolató kamera, háztartásban a szemetelés, illetve az utcákon a szemetelés, hogy ez hogyan van megoldva. Tehát visszatérve, kezdve a légkondicionálóval. Ugyebár Vajkulnál ez úgy volt, hogy meséljem el, hogy hogy oldódik meg itt a fűtés, meg a hűtés. Itt Japánban például nincsen központi fűtés, nincsen gázfűtés, hogy úgymond itt egyetlen egy variáció van, a légkondicionáló használata, tehát itt minden lakásban a légkondicionáló az alapfelszerelés. Van egy hűtési funkciója, van egy melegítési funkciója, valamint van egy szárító funkciója, mivel itt Japánban, ugyanúgy, mint otthon Magyarországon vagy Európában a 4 évszak megvan, viszont itt a nyár kezdetén, pontosan ebben a júniusi részben, a júniusban elkezdődve van egy bizonyos, nagyon-nagyon meleg van, de nagyon-nagyon fűlött az idő, ez egy ilyen őserdő időjárás, Japán úgy hívják, hogy tsuyü. Ezeknél a részeken például folyamatos esőzés van, nem az a heavy rain, tehát nem az a nagyon nagy zápor, hanem egy ilyen jó kis, kellemes, füllet, áztató esőzés, ami miatt például a lakásban lehetetlenné válik az, hogy például megszáradjon a kurák, tehát a mosást nagyon nehéz megoldani, vagy úgy megoldod úgy, hogy a mosógépednek van szállítófokozata, vagy pedig ugyebár a légkondicionálónak, itt Japánban egy olyan funkciója is, hogy szárítás, tehát a páratartalmat a levegőből kivonja, és egy ilyen száraz levegőt produkál neked a lakásba. Tehát ez a június, ez a tájfunoknak az időszaka, valamint ennek az esőzéses időszaknak a kezdete, tehát ez június
elejétől majdnem június végéig, van amikor július elejéig, mint például most is ez kitart. Jó, igen, lépjünk vissza szigorú szabályok. A szigorú szabályokon belül például ott van a szemetelés, ez egy nagyon-nagyon jó téma. Itt például Japánban nincsenek az utcákon szemetesek, tehát elmész vásárolni, elmész szórakozni, akár az utcán bemész egy convenience store-ba, egy éjjel-nappaliba, veszel magadnak egy üdítőt, és utána egyszerűen a dobozt vagy a szemetet egész úton hordozót kell magaddal, egészen otthonig. Tehát itt a szemétnek a szelekció az úgy működik, hogy mindent hazaviszel, saját magadnak szelektálod a szemetet, és ezt ugyebár bizonyos napokon vannak ilyen gomistationok, tehát ilyen szemét stationok, ahol ki tudod vinni a szemetet, és akkor elviszik neked, de vannak olyan helyek is, például ahol én lakom, hogy van egy külön épület erre számba, és az a nap 24 órájában az én a kis saját szelektált szemetemet le tudod vinni. Tehát ebből, amit te tudsz magadnak tanulni, az az, hogy itt, amikor Japánba jársz és vásárolsz a szemetet, ugyebár itt ők nem szemetelnek, betartják a szabályokat, ha te szemetelsz, meg is büntethetnek érte, valamint a szemetetet haza kell vinni, és ki kell dobnod, és szelektálni kell. Oké, tehát ugyebár visszatérve még itt bizonyos témákra, például itt van az, hogy etikett, ugyebár etikett szabályok. Ha ezeket betartod, ez lesz a boldogságot kulcsa itt Japánban. Nagyon fontos, hogyha nem is beszélsz japánul. Ugyebár azt tudni kell, hogy japánok nem beszélnek angolul, tehát akármilyen profi beszélsz angolul, az itt nem fog működni. Viszont vannak olyan kifejezések, ami tényleg, hogyha egy szót nem tudsz angolul, ha nem tudsz japánul vagy kifejezést, van ezek közül végig is pár, amiket, hogyha használsz, egész jól elboldogulhatsz. Például én ezzel az elején, ahogy elmondtam, voltak bizonyos társaim, akikkel együtt dolgoztam, amikor ugyebár mindenki szétszeret, van, aki hazament, van, aki itt maradt, de mégis azok, akik itt maradtak is, hogy el kellett, hogy kezdjünk beilleszkedni ebbe a japán valóságba. Én tulajdonképpen onnantól kezdve ezekkel az alapkifejezésekkel szerintem legalább egy fél évig, egy évig el voltam. Ezek a következők, amiket, hogyha betartasz Japánba, akkor valószínűleg, hogy például te fogod kapni a vastagabb húst az étterembe, meg lesz melegítve, kedvesen fognak rád nézni, nagyon mosolygósak lesznek, előbben fognak téged részesíteni. Ezek a következők például, hogyha belépsz valahol, de mondjuk ez otthon Magyarországon is így, ugyebár hangos köszönés az évszaknak megfelelően. Például a jó reggelt, japánul ohayou gozaimasu, jó napot, konnichiwa, és a jó estét, konbanwa. És minden interakciónál meg kell köszönni, bármiféle interakció van, bármiféle action van, meg kell köszönnöd, ez az arigatou gozaimasu. Hogyha ezt használod, már tényleg nyerő vagy. Valamint az arigatou gozaimasunak van egy múlt ideje, miután megkaptad mondjuk a pizzádat, megkaptad a lámedet, vagy akármidet, ez az arigatou gozaimashita. Ez egy bizonyos múlt idő, miután megtörtént az akció. Ami még itt nagyon fontos, az elnézés, az elnézéskérés. Ők mindenért elnézést kérnek, hogyha a levegőt vesznek, elnézést kérnek, hogyha kedves vagy velük, elnézést kérnek, ha nem vagy velük kedves, akkor is elnézést kérnek, ha kinyitod az ajtót, akkor is elnézést kérnek. Tehát az elnézést, az egy nagyon kulcsfontosságú szó, ez pedig a sumimasen. Vagy a múlt ideje, a sumimasen deshita, ezt jó, hogyha megjegyzed. Valamint, ami még itt nagyon-nagyon fontos, amivel jó pontot tudsz elérni, ez az úgynevezett étkezés utáni kifejezés. Ugyebár mi az étkezés előtt van egy kifejezésünk, ez a jó étvágyat, hogy az, hogy egészségedre vágyon. Náluk ez a kifejezés például az étkezés után történik, ami annyit jelent, hogy köszönöm az ételt, ez pedig a gochiso sama deshita. Hogyha ezt te elmondod az étkezésed után, biztos, hogy mosolyogni fognak rád, és nagyon kedvesek lesznek, és legközelebb is visszavárnak abba az étterembe, ahol jártál. És ugyebár a végére hagyva az elköszönést, ez pedig a viszontlátásra, és hozzá van téve meg egy olyan kifejezés is, hogy kérem fogadjanak el engem, ami például abban jó, hogyha legközelebb jössz, akkor már emlékezni fognak rád. Ez pedig nem más, mint az, hogy hozzárakod, hogy köszönöm szépen, tehát arigatou gozaimasu, és még pluszba hozzárakod azt, hogy mata,
yoroshiku onegaishimasu. Ez pedig annyit jelent, hogy kérem a továbbiakban, a legközelebb, hogyha erre járok, akkor szeretettel fogadjanak engem és emlékezzenek rám, tehát ezt, hogyha elmondod, akkor tökéletes. Akkor szinte már téged japánnak fognak kezelni, ez pedig még egyszer a mata yoroshiku onegaishimasu. Itt a kirándulásodnál, vagy hogyha időt töltesz Japánba, itt még nagyon fontos, hogy például a borravaló az itt nem működik, tehát a borravalónak nincsen hagyománya. Nálunk Európában, vagy Amerikában, vagy bárhol a világon a borravalónak nagyon nagy jelentősége van és tradíciója, itt viszont teljességgel ki van zárva, tehát itt nincsen borravaló, nem adsz borravalót. Ha adsz esetleg borravalót, megsértődnek, tehát felejtsd, nem kell borravalót adni. A legtöbb, amit meg tudsz tenni, az a tisztelet és a szabályok betartása. És azok a kifejezések, amit az előbb elmondtam. Tehát borravaló nincsen, tartsd be a szabályokat, a bizonyos kifejezéseket, azokat mindig használd, és ez lesz a boldogulásod kulcsa. Ezek az etikettek, ezek a megszólalások, amiket elmondtam neked, hogyha ezeket használod, ez lesz nekik a fizetségük a borravaló helyett. Egészségetekre! Café latte! Oké, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Ez tényleg egy ilyen nagyon gyors, ilyen hirtelen felindulásból elkövetett YouTube bemutatkozás volt. Csak hogy tudjátok, hogy ki vagyok és hogy mivel fogok foglalkozni. Örülök, hogy már nagyon sokan megnéztétek ezt a 3 teljesen kezdő videót is, de majd remélem, hogy jobban bele fogok jönni, és majd jobb dolgokat tudok mutatni. Ami tényleg nálam számíthattok, az egy spontán kirándulások és spontán történetek Japánon belül. Ugyebár én Japánnal kapcsolatosan mindig olyat fogok nektek mondani, amit más nem mond, tehát nem mondja az AI, és nem mondják más japán csatornák, vagy Japánnal foglalkozó csatornák, amiket én mondok, tapasztalatokból fog fakadni. Például, mondok egy példát, tehát nem fogom azt mondani neked, hogy ha itt jársz Japánba, egyél ráment, sushit, gyózát, mert amikor te itt vagy, ezeket majd te úgyis fölfedezed, ha beírod, amikor itt vagy, beírod a keresetbe, hogy rámen, és kb. 25 000 rámen szaküzletet, vagy rámen éttermet fog mellett, a szállásod mellett kiadni a Google kereső, de lehet, hogy például a rámennel kapcsolatosan fogok neked tudni elmondani, hogyha például itt jársz, akkor ezt a ráment érdemes kipróbálni. A csatornám másik témája, ugyebár ez egy másik szekció lesz, amit még most sajnos nem tudtam elkezdeni, de miatt az esős évszak miatt, mert elég rossz az idő. A másik pedig egy ilyen tényleg az ellentéte, hogy a városból kiszabaduljunk, és hogy tényleg Tokióból és Japánból hova tudsz eljutni például egy óra alatt egy olyan tengerpartra, vagy egy olyan erdős részre, egy olyan hegyi kilátóba, vagy egy hegyi kempingbe, hová tényleg egy óra alatt el tudsz jutni, és tényleg a várostól teljesen ellentétes képet fogsz látni, és egy picit ki tudunk kapcsolódni majd a természetben. Én például régen nagyon sokat motoroztam, most már nem motorozok, tehát a motorozással kapcsolatban én például motorral nagyon sokat jártam a hegyekben, olyan kempingező helyeken, ahol tényleg vittem sátrat, és akkor ott aludtam, és akkor nagyon jól éreztem magam. Tehát nagyon sok ilyen helyet tudok, nagyon sok olyan helyet tudok például tényleg, hogy egy órát utazó vonattal, és kint vagy a tengerparton, és ott is vannak szentélyek, ott ki tudod próbálni a tenger gyümölcseit. Nagyon-nagyon sok activity van tényleg, amit hogyha például tényleg itt vagy Japánban, ha ide jössz, akkor általában mindenki vagy Tokióba megy, vagy Yokohamába, és Tokióban és Yokohamában is vannak olyan helyek, ahol tényleg egy max. Másfél óra alatt még vonattal is el tudsz jutni, és kicsit a természetben ki tudsz kapcsolódni. Oké, tehát mára ennyi, és szeretnék tőletek elköszönni, még most ebben az étteremben rendelek valami finomabságot, mondjuk ez nem egy japán étterem, mert ugyebár itt én télek, és a japán ételeket minden nap eszem, szerettem volna egy picit kimozdulni, és nem japán étel venni, ez egy olasz étterem, ahol ma járunk. Itt egy pizzát és egy olasz sört fogok rendelni, ezt még megmutatom nektek, addig is sziasztok, és remélem, hogy egy ilyen 2 hét múlva megint egy új videót föl fogok tudni nektek tölteni. Remélem, hogy már várjátok, és tartsatok velem. Ja, igen, és valamint a videóknál, a videó leírás alatt csináltam bizonyos timestampseket, időzónákat, amire hogyha rákattintasz,
akkor minden időzónánál ki van írva, hogy ott milyen témával foglalkozok. Ugye már elég hosszú videókat csinálok, ilyen 30 perces videókat, és ha valaki elunta magát, hogy ez a rész az nem a érdeklődésének megfelelő, akkor, hogyha ezeket a timestamps-eket megnyomja, akkor pontosan oda tud ugorni, ahol ő szeretné, például amikor a japánokkal interakciót folytatok, vagy hogyha valami nagyon fontos dolog van, akkor pontosan oda tud ugrani, és akkor meg tudja nézni. Oké. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, találkozunk a következő videóban. Ne felejtjétek, László égboltja, japánul László no Sora, tehát az én becenevem Lá Sora a japán nevének megfelelően. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és tartsatok velem. Ja, igen, és köszönöm szépen még egyszer a Vajkónak, hogy tényleg foglalkozott ezzel a témával, és nagyon sok fontos információt leírt nekem, vagyis hát olyanokat is mondott, amire lehet, hogy én nem is gondolnék. Remélem, hogy majd ő is nézi meg a csatornát, és hasonló fontos információkkal lát majd el engem is. Köszönöm szépen még egyszer, és sziasztok! Ciao. Kár, hogy nincs itt valaki, aki rám szóljon az előbbi beszédemnél. Épp azt mondtam, hogy iszok egy olasz sört, de nem szól rám senki, hogy én autóval jöttem. Tehát most majdnem nekiálltam minden egy alkoholos sört, amikor autóval jöttem. Az egy picit emlékeztet rá, amikor még nagyon fiatal voltam, és tényleg ilyen bohóka, hogy olyat csináltam, hogy elmentem a strandra biciklivel, és hazajöttem busszal, és utána egy hétig nem tűnt fel, hogy nincsen meg a biciklim, és utána egy hétig jártam iskolában, akkor eszembe jutott, hogy hát kéne nekem az a bicó, hogy tudjak menni a haverokkal találkozni, és akkor jutott eszembe, hogy ezt kint hagytam a strandon egy héttel ezelőtt, tehát ez most eszembe jutott, tehát hogy nem ihatok alkoholsört, és végülis rendeltem nem egy olasz sört, hanem egy japán alkoholmentes sört, ő pedig az Asahi sör. Szerintem ezt sokan ismeritek, és ennek van egy 0,00000%-os alkoholmentes változata. Ezt fogom elfogyasztani. Egészségetekre! Tehát ő lesz itt a mai pizza. Buongiorno tutti, avanti signore, bella ragazza. Buono! Searching for